hogy előbb mondtam. Azért nem hallottam, tudod? Olyan. Egy megszokott mozdulat, Terry terel. Példás terelés. Hol megszokott el, csak bejött. Wayne Rooney. Rúgna arra le. A ellenfél szinte észre sem vette. Már is tudjáknál volt a labda. Nem állt észre se vett. Volt a pályán, én egyszer nem láttam nála a labdát. Ebből már csak az ellenfél fog. Most csak egyszer kapták ki? Én? Aha. És pont az első meccs az lószat, tehát mondtam, hogy... Jó, de azért majdnem ellenem is kikapott 2-1-re. Vagyis hát úgy van, hogy 1-0-ra vezettem, tudod, és Második ment, de 3-1. utána már tök mindegy. Igen, ami ott történt, azt felejtsük el, nem? Ja. Maradjunk köztünk. Roberto Carlos elcsípte az általást. Mondjuk, igen. Borítos labda. Nagyszerű védő. Azért úgy érzitek, hogy azért mazsola. Ez a terelés most nem sikerült. Túl bezárulunk. Egy jó beadással nagyot lett minden az akció. Egészen a pályán szerzett labdát. Nem sikerült megtartaniuk a labdát. Bravúros szerelés ott a partvonal mellett. Jó van. Magasban az Jó, de hát ez mi volt, basszú? elmúlt gólhelyzeket Azt hittem, hogy nem lett nálam a labdát, nyomtam nézést. Mondjuk nekünk a döntetlen is jó, meg még akkor se érünk valami. De hosszabbítás. Menj már, takarodj már onnan a fejben, te büdös fekageti. De, mindjárt szájban. Na, ez az. Kapkodjad már fel a labdát, te! Jó, hogy mondod, bazd meg, csak akkor nem kéne elvenniük a labdát. Te meg mi a picsát csinálsz, bazd meg, ezzel nem megy semmire. Hogy én fussok a labdáért, bazd meg. Te, most húzd el. Jön a betúzás, alig pár perc van. Akkor egy király. De még mindig nem merték fogadni. Nem fog fejelni. Mondtam. Egyszer kezdenie kell valami. Hú, te, mi a picsának álltott középen, nem az ő fejelni akarsz, bazd meg. Én miért kapjál volt ilyen ideges meg? Az egész meccs múlhat ezen. Fasz be, egész meccs múlhat a nyádon. Kimegyek rá. Masszív Roberto Carlos. Masszív? Fasz meg, hát ott ment! Nem. Az állás egyelőre ugyanis döntetlen. Döntve. Egy kell összefigyelni, igen. Döntve. Azért. De ne játszatok a értetekkel. Van egy játék. Komplikárodott el! Rúgni még, hogy futsz meg. Hamarosan abból pardobást tészhető. Kölyök meg már. A védő már mögötte van. Jó van már, passzinteket itt akarok, hogy mi a picsa. A védő Már lenni kell. Passzolni. Már az belemegy. Lejöttek a cserék. Osztok! nagyszerűen csípte el a labdát Roberto Carlos. Látszik a cserék. Micsoda helyzet? És itt az akció vége. Szívem lelkem meg. Meg általán